A mai műsor a QNAP támogatásával készült. Sziasztok! Ez a Retrotech Hungary YouTube csatornája. Régóta szeretnék egy videósorozatot készíteni a Roon zenelejátszó szoftverről, ezért kaptam az alkalmon, amikor néhány héttel ezelőtt megkeresett a QNAP nevű cég azzal, hogy lenne kedvem az egyik terméküket, a HS453DX Silent Nest tesztelni. Mivel ez a NAS elég jól beilleszthető a Roon ökoszisztémájába, ezért nem is volt kérdés számomra, hogy ez egy tökéletes eszköz lehet arra, hogy a későbbiekben demonstráljam nektek a Roon szoftver képességeit. Egy NAS-t alapvetően nem csak zenelejátszásra lehet használni, szóval mielőtt rátérnék magára a Roonra, szeretném megosztani veletek a tapasztalataimat ezzel a konkrét eszközzel és a legfontosabb funkcióival kapcsolatban. Én egyébként elkötelezett híve vagyok annak, hogy ha tehetjük, akkor a személyes adatainkat inkább tároljuk otthon, és minél kevesebbet adjunk ki belőlük a nagy tech cégeknek, ezért úgy gondolom, hogy egy NAS ebben is nagy segítség lehet, mindamellett, hogy természetesen annál sokkal többre is képes, mint a kényes adataink vagy a zenekönyvtárunk tárolása. Ez egy alapvetően hifivel foglalkozó csatorna, ezért ebből a szempontból a legfontosabb a zenekönyvtárunk tárolása és annak a megfelelő minőségű lejátszása, de arra is kíváncsi voltam, hogy a népszerű videóformátumokkal hogyan bánik el ez a cucc. Nos hát akkor kezdjük is el! Először is beszéljünk arról, hogy mit jelent a NAS szó. Ez a Network Attached Storage angol kifejezés rövidítése, amelyet számítógépes hálózatra kötött adattárolónak fordíthatunk le. Ez gyakorlatilag úgy kell elképzelni, mint egy merev lemezt, amelyet az otthoni hálózatunkra kapcsolunk, és amelyen különböző adatokat, fájlokat tárolhatunk, és azokat a különböző eszközeinkről, számítógépünkről, tabletünkről, vagy mobiltelefonunkról, vagy akár az okos tévénkről is elérhetünk. Persze a szimpla adattároláson kívül ezek az eszközök sokkal többre is képesek, tárolhatjuk és rendszerezhetjük rajta a fényképeinket, zenekönyvtárunkat és a videóinkat, tárolhatjuk és menedzselhetjük vele a jegyzeteinket és a naptárunkat, okos otthonrendszerek központja lehet, megfigyelő kamerákat irányíthatunk vele, és fájletöltéseket is kezelhetünk. Ezek a rendszerek általában komplett ökoszisztémát jelentenek a hozzájuk kapcsolódó számítógépen és mobiltelefonon is futtatható alkalmazásokkal. Természetesen ennek a videónak a kereteiben nem fér bele, hogy minden egyes funkciót kivesézzünk, szóval elsősorban a multimédiás képességekre fogok ma koncentrálni. Megmondom őszintén, hogy a NAS dizájnja elsőre megfogott, bár tudom, hogy ez ízlés kérdése, de ezt a fehér és pezsgőszín kombinációt a finoman lekerekített sarkokkal nagyon tetszetősnek gondolom. A legtöbb hasonló eszköz egy unalmas fekete doboz, amit az ember nem szívesen nézegetne a nappaliában, hanem inkább besuvasztaná azt egy szekrény aljába. Az ilyen unalmas kinézetű eszközökkel szemben ez a NAS a nappalink dísze lehet, valamint jól nézhet ki akár a hifi rekkünk egyik elemeként is. Ez az eszköz amúgy design díjat nyert a 2018-as Computex-en. A QNAP HS453DX az úgynevezett Silent NAS szériába tartozik, amelynek egyik legfontosabb tulajdonsága a teljesen ventilátormentes működés és a kizárólag passzív hűtés alkalmazása. Ennek érdekében a korábban említett pezsgőszínben pompázó fedlap a rendszer hűtőbordája is egyben. A QNAP mérnökei nem vicceltek, mert tekintélyes méretű és súlyú alumínium tömböt faragtak a NAS tetejére a minél hatékonyabb hűtés elérése érdekében. Ez természetesen azt is jelenti, hogy nem túl jó ötlet ezt a NAS-t bedobni egy szellőzetlen szekrény aljába, és biztosítani kell körülötte a megfelelő légáramlást, valamint az sem javasolt, hogy a tetejére pakoljunk más eszközöket. A QNAP hálózati tárolója 4 merevlemez fiókkal rendelkezik.
Ebből 2 a mágnesesen rögzíthető előlap mögött kapott helyet, amelyekben vagy 3,5 colos SATA-merevlemezek, vagy 2,5 colos SATA-merevlemezek, illetve SSD-k telepíthetőek, és ezeken felül a gépház mélyén találhatunk még 2 darab M2-es foglalatot is, amelyekbe ugyancsak SSD-ket dughatunk. Ezeket az M2-es foglalatokat a ház alján található csavarok oldása és a ház tetejének az eltávolítása után érhetjük el. Természetesen a merev lemezek vagy SSD-k rögzítéséhez szükséges csavarok és hőátvezető lapkák a gyári csomag részei. A merev lemezeket és SSD-ket akár kombinálhatjuk is, és az M2-es foglalatba dugott egységek akár szolgálhatnak a merev lemezek gyorsító táraként is, sok egyéb más funkció mellett. Ehhez a NAS-hoz egyébként érdemes olyan háttértárakat választani, amelyek kevés hőt termelnek működés közben, hiszen ne felejtsük el, hogy ez egy passzív hűtésű eszköz. A rendszer szívét az Intel Celeron J4105-ös processzor adja. Mivel a multimédiás felhasználás az elsődleges cél, ezért 8 GB RAM-mal szerelték ezt a konkrét modellt, de van 4 GB RAM-mal szerelt változat is. Én mindenképpen a 8 GB-os változatot ajánlom, akkor ha a teljes multimédiás arzenát ki szeretnénk használni, mert az ilyen alkalmazások sok memóriát igényelnek. A hátlapon zavarbejtő mennyiségű ki- és bemenettel találkozhatunk. A bal oldalon található a tápbemenet és a gigabites Ethernet, valamint a 10 gigabites Ethernet csatlakozója. Emellett van egy pár USB 2.0-ás és egy pár USB 3.0-ás ajzat, azután pedig egy sor hang be- és kimenet, végül 2 HDMI ajzat, egy 1.4B és egy 2.0-ás verziójú. Ezeket a HDMI kimeneteket arra is használhatjuk, hogy egy billentyűzet és egy egér csatlakoztatásával olyan alkalmazásokat futtassunk a NAS-on, mint például a Chrome vagy Firefox böngésző, vagy a YouTube alkalmazás, de még természetesen olyan videólejátszó kliensek is telepíthetőek, mint a Kodi vagy a Plex, illetve olyan zenelejátszó alkalmazások, mint a Spotify. A legtöbb funkció a NAS-hoz adott infravörös távirányítóval is kezelhető. Az elérhető szoftverek mennyisége több, mint kielégítő. Nézzük először a multimédiás alkalmazásokat. A PhotoStation app segítségével feltölthetjük és rendszerezhetjük a fotóinkat. Ehhez hozzá tartozik egy mobiltelefonos alkalmazás is, amely QPhoto néven tölthető le az androidos, illetve Apple telefonokra. Az alkalmazás képes automatikusan feltölteni a fotókat a telefonunkról a NAS-unkra, kiváltva ezzel a Google Photos vagy az Apple hasonló felhő alapú megoldásait. A Music Station alkalmazás segítségével zenét játszhatunk le a NAS-unkról, tehát alapból nem szükséges külön fizetős szoftver ahhoz, hogy zenét streameljünk a számítógépünkre vagy a mobiltelefonunkra. Az ehhez tartozó mobiltelefonos alkalmazás a QMusic névre hallgat, tehát ezt a telefonunkra telepítve már is streamelhetjük a NAS-on tárolt zenéinket a mobilunkra. Végül a Video Station alkalmazással a NAS-on tárolt videóinkat tudjuk lejátszani közvetlenül a NAS-unkról, vagy a mobiltelefonunkról a QVideo alkalmazás telepítésével. Összességében mindegyik alkalmazás rendesen működik, a videókat és a zenéket akadások nélkül le lehet játszani velük. Itt lenne azért egy kritikai megjegyzésem, és ez egyébként nem csak a QNAP multimédiás alkalmazásaira vonatkozik, hanem az olyan versenytársakére is, mint például a Synology. Szóval, bár az alkalmazások működnek rendesen, de azért 2021-ben szerintem ez már egy kicsit kevés. Gondolok itt arra, hogy ha megnézitek, hogy egy Netflix alkalmazás hogyan működik, milyen kényelmi funkciói vannak, stb. Vagy éppen ha már a zenelejátszásnál tartunk, egy Spotify, Tidal, vagy éppen a Roon milyen vizuális elemekkel és milyen funkcionalitással dolgozik, akkor ezek a gyári alkalmazások kissé ósdinak tűnnek mellettük. Hangsúlyoznám, hogy a feladatra megfelelnek, és ami fontos, ingyenesen használhatóak, de ezen azért érdemes lenne a QNAP-nek is dolgoznia a jövőben. Addig is természetesen vannak nagyon jó és akár ingyenes alternatívák is, mint például a Kodi vagy a Plex videólejátszásra, illetve a Plex vagy PlexAmp páros, valamint a Roon zenelejátszásra. A
A videó kereteibe sajnos nem fér bele, hogy részletesen beszéljek ezekről az alkalmazásokról, de ha lenne rá igény, akkor jelezzétek a videó alatti kommentben, és szívesen csinálok még videót az egyes alternatívákról is. A NAS rendelkezik HDMI kimenetekkel is, amelyek segítségével közvetlenül a NAS-ról lehet videókat lejátszani. Ehhez a Hybrid Desk Station alkalmazást kell telepítenünk. Én a legjobb képminőséget a Kodi alkalmazással értem el, amely kifejezetten jól van optimalizálva ehhez a vashoz, és olyan egzotikus formátumokat is akadásmentesen sikerült lejátszanom vele, mint például egy HLVC kódolású 4K film, amely másodpercenként több mint 25 megabites sávszélességgel rendelkezett. A videókat nagyon alacsony processzor terheltség mellett sikerült vele lejátszani, hiszen a Intel Celeron J4105-ösbe integrált Intel HD Graphics 600-as GPU csúklóból kirázza a modern videóformátumok dekódolását, ezért a NAS egyéb funkciói akkor is használhatóak maradnak, ha éppen közvetlenül videót játszunk le róla. A Roon zenelejátszó szoftverével is nagyon jól használható a QNAP eszköze. Egyrészt a Synology NAS-okkal ellentétben a Roon rendszerét mindenféle hackálás nélkül fel lehet telepíteni a QNAP NAS-ára, hiszen ez a gyári alkalmazás volt része. Az integráció is nagyon jól sikerült, hiszen a NAS-ra kapcsolt USB-s DAC-on keresztül simán lehet zenét lejátszani, tehát ezzel a NAS-sal egy komplex, egydobozos rendszert is meg tudunk valósítani, ami tárolja az adatainkat, lejátsza a zenénket és videóinkat, mindezt egy dobozon belül. Azok a nézőim, akik esetleg aggódnak azon, hogy az Ethernet kábelek vagy switchek netán negatív hatással vannak a videó vagy zenelejátszás minőségére, azoknak ez egy ideális megoldás, hiszen egy dobozon belül történik minden, nem kell az adatoknak kilépnie a helyi hálózatra, ha ezt nem szeretnénk. A videó elején már említést tettem róla, hogy lehetőleg olyan háttértárolóval használjátok ezt a NAS-t, amely működés közben kevés hőt termel. Egyébként az ajánlott eszközök listája megtalálható a QNAP oldalán is. Ha tényleg az abszolút csendre törekedtek, akkor mindenképpen érdemes valamilyen szilárd test alapú háttértárat választani, vagyis SSD-t, de a tesztelésre használt Western Digital Red Plus merevlemezeim is elég csendesnek bizonyultak, de az is igaz, hogy ha igazán meghajtottam ezeket a merevlemezeket, akkor a hőmérsékletük bebenézett 50 Celsius fok fölé, ami az elfogadható felső határa. Tehát ennek a NAS-nak mindenképpen egy nagyon jól szellőző helyet kell biztosítani, akkor viszont problémamentesen működik, még akkor is, ha igazán megizzasztjuk a hardvert. Végezetül arra szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy bár a személyes adatok védelme érdekében egy NAS viszonylag jó és biztonságos megoldásnak minősül, hiszen eleve nem szolgáltatjuk ki az adatainkat a nagy tech cégeknek, de ez egyben azt is jelenti, hogy az adataink védelméről és azok rendelkezésre állásáról saját magunknak kell gondoskodnunk. Ennek a minimális feltétele az, hogy a NAS operációs rendszerét és a rajta futó alkalmazásokat rendszeresen frissítsük, odafigyelve a gyártó által kiadott ezzel kapcsolatos figyelmeztetésekre, hiszen a nyitva hagyott biztonsági réseken keresztül a hackerek megszerezhetik az adatainkat, illetve akár zsaroló vírusokat is telepíthetnek az eszközünkre. Emellett az is fontos, hogy ha beütött a baj, akkor legyen biztonsági mentésünk a legfontosabbnak tartott adatainkról. Ne felejtsük el azt sem, hogy a NAS nem egyenlő a biztonsági mentéssel, és a RAID tömbbe szervezett merevlemezek sem minősülnek annak. Ha valami katasztrofális esemény történik, akkor az adataink örökre elveszhetnek. Ezért javasolt az úgynevezett 3-2-1 mentési stratégia alkalmazása, amely röviden azt jelenti, hogy a legfontosabb adatainkat legalább 3 példányba mentsük el, amelyből 2 példány különböző adathordozókon van, és amelyből legalább 1 példány fizikailag is elkülönítve legyen, például a szüleitek vagy ismerősötök házában. Ha ezt meg tudjátok oldani, akkor nincs ez a zsaroló vírus vagy fizikai sérülés, ami után ne tudnátok visszaállítani a féltve őrzött adataitokat. Nyilván ez növeli a rendszeretek egyszeri költségét és bonyolultabbá is teszi azt, de mondjuk úgy, hogy ez a személyes adataitok biztonságának az ára. Összességében én ezt az eszközt azoknak ajánlanám, aki szeretne egy masszív multimédiás hálózati tárolót, amely végre jól is néz ki, és amely, ha kell, önmagában ellátja a különböző adattárolási és média lejátszó funkciókat,
Nem kell hozzá feltétlenül egy okos tévé vagy külső médiabox. A Roon integráció parádésan jól működik, amelyről még a későbbi videóimban részletesen is fogok majd beszélni, valamint az ismertebb multimédiás alkalmazások, mint amilyen a Plex vagy a Kodi is tökéletesen futnak rajta. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon, PayPalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!